Na hello mindenkinek, szevasztok! Az a durva, hogy ma megváltozik az életünk. De hogy miért változik meg az életünk? Hát aki már elolvasta a címet és úgy kattintott erre a videóra, az már tudhatja, hogy hát bővül a kis családunk, most már 3-an leszünk. Egy kis kutya érkezik ma hozzánk, vagyis hát mi érkezünk ő hozzá, hogy elhozzuk. Már nagyon-nagyon régóta gondolkodunk, hogy legyen egy kiskutyánk, úgyhogy hát eljött ennek is az ideje. Ugye kisgyerekkorunkban nekem is, neki is voltak kutyái otthon a családban, de ez lesz az első ilyen közös kiskutyánk, ez a kis kaland, amivel így együtt belevágunk. Tudjuk, hogy nem lesz egyszerű, de szerintem akinek van kutyája, az tudja, hogy miért szeretnénk. Akinek meg nincs, és azt mondja, hogy ez egy hülyeség, hát azzal meg nem tudok mit csinálni, úgyhogy ez van. Na hát, egy kicsit a kutya fajtájáról. Ugye nagyon sokat gondolkodtuk, hogy milyen fajta legyen, abban biztosak voltunk, hogy olyan kutya kellene, ami ugye bírja azt, hogy lakásban tartják, hiszen ugye mi lakásban lakunk, bár kint nagyon szép, nagyon közel vannak parkok, szóval azzal nem lesz gond, hogy hova vigyük sétálni, meg hol fogunk majd vele szaladgálni. És az is nagyon nagy szempont volt nálam, hogy olyan kutyánk legyen, aminek nem hullik a szőre, úgyhogy így végül a törpesnaucer mellett döntöttünk. A hugoméknak vannak otthon yorkiaik, és nagyon szeretem őket, viszont azt a fajtát egy picit kicsinek találtam méretben, és azért ez a fajta egy picivel azért nagyobb lesz. Hát mondjuk azt, hogy 2-szer akkorára nő meg, és ez még az a fajta, amit úgy repülőre föl lehet vinni, úgy velünk, ugye a lábunk alatt lehet szállítani már kutyát viszonylag olcsón, úgyhogy ha esetleg az van, hogy valahová hosszú távra, messzire mennünk kell, akkor ez megoldható. Úgyhogy majd meglátjuk. Ha lesznek vele, vannak előnyök, hátrányok, amik a kutya mellett szólnak, de hogyha belerakod az időt, akkor meg a türelmet, akkor szerintem nem lehet vele gond. Most éppen amúgy gyaloglok az autóbérlés felé, ugyanis autóval megyünk elérte. Találtam innen egy órányi autóútra egy tenyésztőt, aki nagyon korrekt volt, képzeljétek el, nem tudom, 3 napig e-maileztünk vele, amíg ő eldöntötte, hogy nekem szeretné adni a kutyát. Nagyon féltem, hogy ilyen nagy szkemmerekbe futunk majd, csalókba, akik majd át akarnak verni, stb. De hogy erről itt egyáltalán szó nincs. Itt, hogy egy tenyésztő neked adja a kutyát, aztán lehet, hogy aztán otthon is így megy, nem tudom, de hát nagyon sok rostán át kellett, hogy menjünk, mire azt mondta, hogy na akkor figyelj ide. Akkor neked adom, és akkor fizess előleget. Most elmondom, hogy a kutya összesen $1000, amennyire elhozzuk őt. És most oké, azt mondod, hogy $1000, 260 000 forint, fú, hát az nagyon sok. De az az igazság, és az hozzátegyem védelmünkre szólja, mi egy menhelyi kutyát szerettünk volna, és körbejártuk itt a környező menhelyeket, rengeteg kutya van egyébként, viszont legtöbbje nagyon-nagyon nagy testű volt, amiket nem nagyon lehet lakásban tartani, és nem nagyon találtunk olyat, aminek nem hullik a szőre. És az a nagyon érdekes, hogy itt az összes menhelyi kutyáért is fizetni kell, alsó hangon $500-700 per kutya, hogy egyáltalán elhozhassd. Ennyibe kerül körülbelül az összes oltás, meg mindenféle orvosi vizsgálat, amit már egyébként a menhely kifizetett a kutyákra. És akkor úgy voltam vele, hogy nem nagyon láttunk fiatal kutyát se, és akkor úgy voltam vele, hogy na jó, akkor fizetünk egy picivel többet, és akkor ezt a kutyát 8 hetesen kapjuk, és konkrétan mi fogjuk majd nevelni, tanítani, ahogy mi szeretnénk igényünk szerint. Úgyhogy ez sem egy utolsó szempont. Sajnálom, hogy nem tudtunk menhelyes kutyát hozni, párom is nagyon szeretett volna, de az most így alakult. Na hát az autót az Enterprise-tól rendelem, ez igazából teljes, nem is tudom, hogy Európában van-e, de az biztos, hogy teljes észak-amerikai régiót lefedi, ez az egyik legmenőbb ilyen autóbérlési cég. És az a nagyon vicces és csavar az egészben, hogy a legolcsóbb autó, amit lehetett vásárolni náluk, az nem tudod, hogy milyen. Tehát ez egy ilyen mystery packet vásárolsz, $45 egyébként egy napra egy autó, és az a lényege, hogy egy olyan kocsit fogsz kapni, ami éppen
rendelkezésre áll. Most nagyon remélem, hogy egy ilyen nagy truckot fogok kapni, majd kiderül, nem ezt a kis apróságot. Úgyhogy gyertek be, azt megnézzük, hogy mi újság van. Ami még fix, hogy a kreditkártyával lehet, ha jól tudom, csak vásárolni, és az áron felül még $300 holdolnak a kreditkártyádon, és azt vissza fogják utalni, amint visszahoztad a kocsit. Egy napra hozom el, reggel 10-től másnap reggel 10-ig, úgyhogy ez így poén. Hát gyerekek, nem ezt a kis kocsit kaptam végül. Hát ész megáll. Na jó van, csak szivatlak titeket. Ezt a GMC-t nézzétek. Elég korrekt. 2022-es GMC Turán, vagy mi a franc? Nem rossz, egy kis SUV, ezt elfogadnám azért. Úgyhogy hát automata, hát ez mint minden más, ugye. Így néz ki belülről, most hazajöttem, felveszem páromat, kicsit összeszedjük magunkat, aztán indulunk is. Jó, most vezetek egyébként a jogosítvány forgalmi vizsga óta másodszor itt. De hát gyerekek, 60 sokáig sofőrködtem, úgyhogy ezzel nincsen probléma. Várom, hogy menjünk, mert most megyünk, ugye a horgászos videónál voltunk kint először a városból, és most megyünk ki másodjára, úgyhogy nagyon várom, hogy mi újság lesz. Kicsit kirándulunk most már így együtt ketten, aztán majd visszafelé már hárman. Úgyhogy, jó. Meg a jó a kocsi is, nagyon reménykedtem, hogy egy nagy autót fogok kapni, úgyhogy szerencsém volt. Na gyerekek, eljött az idő. Becsapjuk drive-ba. És indulásos van. Úgyhogy 1 óra is odaérünk. Úgyhogy majd mutatok egy-két szép környéket. Már ha lesz, ugye? Azt nem tudom, hogy lesz-e. Na hát már lassan, hát már több mint félúton, egy 20 perc kell még, hogy odaérjünk. Egy Sunnybrook nevezetű néhány utcás kis faluba megyünk a kutyusér, úgyhogy hát mielőtt oda megyünk, lesz egy fél óránk, megyünk egy pár kört, kíváncsi vagyok, hogy a főtéren, Sunnybrook főterén milyen szép látkép fogad majd bennünket, milyen egy hangulat egy ilyen kanadai falucskának. Látunk-e majd kocsma előtt részegen bicikliző öreg embereket, vagy sem, vagy bármi ilyesmit. A gyerekek, megjöttünk Sunnybrookba. Na hát Sunnybrook, ahogy mondtam, 4 utca. És itt is van tábla, első utca. Itt van 5 postaláda. Nagyon durva. Itt a második utca. És így ennyi. 5 utca egy ilyen háromszögbe. Azért itt biztos csend van, gyerekek, meg jó levegő. Oda nézzetek, milyen resztoranté van ott. Ha már csak bemegyünk a tavernába, az a neve. Megnézzük itt, mi a kanadai hangulat. És ha megnézitek ott azt a kocsit, hát ezt megmutatom. 2. Hát ez milyen időket idéz itt, nézzétek csak. Hát ez oltári. És milyen szép állapotban van rajta az albertai rendszám is. Hát ez nagyon vicces, ez nagyon korrekt. És nyitva vannak, úgyhogy ahogy mondtam, betérünk. Gyerekek, ez az idő maga. Az idő rabságába rekedt ez a hely. Ez mekkora már. Na hát itt meg a kis étterem részhez átküldtek minket, mert a kocsmába kávé nincs. Tehát ez is milyen old school, gyerekek. Ha minden igaz, megjöttünk, gyerekek. Jó volt a kávé. És elvileg, hát ez milyen menő itt ez? A Ridge Road 21. És elvileg az a házikó itt az út szélén, ahova jönnünk kell.
Szóval a kis naucerok. Azt hiszem 7-8 kutyusa van összesen a tugatgatnak a kis kutyik. Tudom mennyire látszanak. Igen. Hát én bemerek jönni. Bejövünk. Szép nagy kerítés van nekik. Látjátok őket? Milyen aranyosak. A miénk még nem lesz ennyire nagy, de hogy szaladnak. Milyen nagy kis legelőik van nekik itt amúgy. Ugye ez a nőcike ezzel foglalkozik, hogy a kutyákat tenyészt, aztán szép kis helye van, szép kis háza van, tetszik. Felkavarjuk itt a dolgokat. Nézzétek csak! Ki van itt? Hello! Hát nem tudom, de én nagyon féltem, hogy nem fog tetszeni nekünk a kutya. Ugye úgy volt, hogy egyetlen egy fiú maradt, szóval nem volt választási lehetőségünk, de hát szerintem az egyik legszebb kis kutyát kaptuk meg. Nézzétek meg, milyen kis cuki. Úgyhogy itt ül hátul velünk. Drága feleségem vigyáz rá, míg haza nem érünk. Egy kicsit még fél, de egyébként elég kis aranyoskának tűnik, úgyhogy indulás hazafelé. Na, nagyon tetszett nekem ez a kisvároska, itt jöttünk amúgy, mutatom itt a fő utcáját. Egy ilyen kis faluban nagyon szívesen laknánk. Nézzétek a boltokat. És ennyi volt. Most nem tudom, mennyi munka lehetőség lehet egy ilyen helyen, de azért az itt nekem nagyon tetszik ez a nyugodtság. Na hát megérkeztünk. Ott csillezik bent. Kis hátizsákba. Ezt vettük neki. Na hello! Hogy vagy? Na jó napot! Gyere, nézd! Na, mondjad! Műság! Szia! Csóválja a farkincáját, úgyhogy... Jaj, meg egy kicsit nyálas lett a kamera lencséje. Nyálja a kezemet. Szia! Nagyon jó illata van. Na mondjad! Törlöm a kamerát. Úgy döntöttünk, hogy az lesz a neve, vagy Sunny. Gyere! Gyere nyugodtan! Olyan kis ügyes, hogy már a kis pelenkájára sikerült vécézni, egyedül jár ki be a kis ketrecbe, és hát viszonylag sokat alszik. Úgyhogy ez az első kis napja itt nálunk. Mint így rendeztük be a helyét. Itt alukál, vettünk neki egy-két játszópajtást, legyen. Úgyhogy itt fogja lengetni életét. Megpróbálunk mindig valamelyikünk itthon lenni, amikor éppen én vagy párom dolgozik, vagy iskolában van.
De kb. Mindig úgy vagyunk, hogy valamelyikünk mindig itthon van. Egyébként van még több kérdés, majd el kell mennünk vele még kétszer oltásra, az kb. Olyan $300 lesz, az szerintem annyira nem vészes. És sok itteni kanadait megkérdeztem arról, hogy érdemes-e esetleg um, mi a fene az biztosítást, ilyen egészségbiztosítást a kutyának kötni havonta. Ez ilyen $30 lett volna, de igazából van, aki azt mondja, hogy igen, van, aki azt mondja, hogy nem. Úgyhogy végül úgy döntöttünk, hogy ezeket azt a pénzt mindig félretesszük, aztán amikor van valami beavatkozás, akkor abban ahhoz a pénzhez nyúlunk. Tehát ha odafigyelsz arra, hogy a kutya egyébként tényleg értelmes ételeket eszik, rendesen mozog és foglalkozol vele, akkor szerintem nagy baj nem lehet. Úgyhogy ezekkel a kis csilles képekkel búcsúzunk akkor, aztán lesznek majd még azért, folytatódnak a vlogok meg a kanadai témák, de most egy ilyen kutyás résszel készültünk nektek, mert ez volt a soron következő most itt a kis életünkben, úgyhogy köszi szépen, hogy itt voltatok. Jók legyetek, sziasztok!